Havas Béla gondolata a könyvtárosról. A könyvtáros az az ember, akinek a könyv olyan táplálék, szenvedély, sors, szerelem, gyönyör, kaland és végzet, mint tengerésznek a tenger, a parasztnak a föld, a kertésznek a növény. A tudós a könyvet csak anyagnak veszi, a költőnek a könyv csak mű, a tanítónak csak eszköz, a közönséges embernek csak iparcikk. Senki sem nyúl úgy a könyvhöz, mint a könyvtáros, oly csendesen és lassan, ahogy az ember csak örök dolgokhoz nyúl, tengerhez, asszonyhoz, földhöz. A Homokáti Könyvtári Szövetség 2009-ben jött létre a Homokáti Kistérség települési könyvtárainak, könyvtárosainak összefogásával. Az igazat megvalva a szakmai kapcsolatok már előtte is léteztek, a könyvtárosok aktív partnerséget építettek ki egymással mindennapi munkájuk során. A civil szerveződés ennek a partnerségnek adott újabb, erősebb keretet és lehetőséget arra, hogy a közös munkát kiszélesítsék. Jelenleg a tagságot alkotó települési könyvtárosok Ásodhalom, Domasszék, Zákányszék, Bordány, Rúzsa, Üllés és Mórahalom intézményeiben látják el a szolgálatot. Van olyan könyvtár, amely 3 könyvtárossal működik, vannak helyek, ahol összevont intézmény élén szintén könyvtáros áll, de több kis könyvtár esetében a könyvtáros egymaga biztosítja a szolgáltatást a településen. Minden könyvtár más, csak abban hasonlítanak egymásra, hogy mindegyik elhivatott, színvonalas, minőségi szolgáltatást végez, mindegyik egy-egy kis gyöngyszem a maga sajátos, egyéni módján. A lehetőségek, eszközök, módszerek mások, és persze az igény, ami a település lakói részéről jelentkezik, de a munkafolyamatok ugyanazok. Az olvasás és a könyvek megszerettetése nem kezdődhet elég korán. De vajon könyvtárba mikor vihetjük el a gyermekünket, milyen életkortól kezdve ajánlott vele könyvtárba járni, és miért? Én azt gondolom, hogy minden település életében nagyon fontos, és a lakóknak nagyon szüksége is van a könyvtárra. És hogy a könyvtárba hogyan és milyen kortól vonzzuk be a gyerekeket, hát az meg rajtunk múlik, és mi ezért teszünk is itt Ásodhalmon. Meghívtuk többször a baba-mama klubosokat, játékkal vártuk a gyerekeket, egy kis meglepetéssel az anyukákat, hogy az anyukák már időben észrevegyék, hogy van egy ilyen nagyon-nagyon régi és nagyon-nagyon fontos intézmény Ásodhalmon. És hogy a gyerekek időben észrevegyék, hogy mennyi csodát és mennyi szépet találnak a könyvtárban. Nem csak könyvet, játékokat, minden szépet, izgalmasat, és hogy a későbbiekben használni tudják az információszerzésre, a szabadidejük hasznos eltöltésére. Sok szempontból fontos, hogy a könyvtárak részt vegyenek kiegészítő szerepkörben az iskolai oktatásban. Nem csupán a könyvtárhasználati órákról beszélünk, hanem rendhagyó órákról, amelyek más szempontból, más eszközrendszerrel, más megközelítésből foglalkoznak az órán tanultakkal, és így hozzájárulnak a tudás bővítéséhez és mélyítéséhez. Hogyan dolgozhat a könyvtáros a tanárok, tanítók keze alá, milyen módszerekkel tágíthatja a lehetőségeket a tanításban? Könyvtárunk a Domaszéki Községi Könyvtár iskolai könyvtári feladatokat is ellát. Amíg az önkormányzathoz tartozott az iskola, addig AMK-ban együtt voltunk, és ebből kifolyólag a könyvtárunk belefolyik az iskolai oktatásnevelés segítésében is elég aktívan. 3 fő feladat van: a nevelőknek, a tanároknak a könyvvel való oktatáshoz, neveléshez szükséges szakmai könyveinek az ellátása, a diákoknak a kötelező olvasmányokkal való ellátása, és a diákoknak a tanulmányi versenyekre való felkészítéshez szükséges könyvek, illetve abban való segítés. A másik terület, ami nagyon fontosnak tartottunk a tanárokkal, a diákoknak az önálló ismeretszerzésre való nevelése, már
4., 5. osztálytól kezdve folyamatosan 8-ig fejleszteni őket. Ezt magyar irodalom és történelem tantárgyak területén valósítottuk meg. Egy-egy témát feldolgoztunk 4-5 csoportos kérdések formájában, és ahhoz a könyvtáros összeállította a könyveket, és a gyerekeknek itt forgószínpadszerűen, vagy pedig olyan formában, hogy mindegyik csapat a saját feladatapát kitöltötte, utána összeültünk, és összeolvasták a csapatok az ismereteket. A másik pedig ennek kapcsán a kézikönyvtárak anyagának a megismerése, illetve a kézikönyv használat, ugyanis az internet az nagyon jó és nagyon szép, de nem mindig hiteles adatok vannak rajta, és hogyha egy kézikönyvben, szakkönyvben annak utána néz, a kettőt összeveti, akkor valósabb ismeretekhez jutnak a gyerekek. Az iskola és a népmese napjához pedig népmeséket dolgozunk fel, azokat játékos formában itt előadjuk, olvasási versenyeket, és bármi, amire az iskolának szüksége van, az iskolai rendezvényekhez, anyag összeállítása, könyvek beszerzése, mind ez a községi könyvtár feladatkörébe is tartozik, így, hogy iskolai könyvtári feladatokat is ellát. A könyvtárak feladatai közé tartozik az is, hogy kulturális, közösségi programokat szervezzen. Ez hagyományos értelemben az író-olvasó találkozókat jelenti, mára azonban ez is megváltozott, vagy inkább kibővült. Hogyan vesz részt a könyvtár a település közösségi életében, milyen rendezvényeket tart? A könyvtárak feladatai közé tartozik különböző programok és rendezvények szervezése, a közösségi élet föllendítése. Erre természetesen mi is Rúzsán nagyon nagy hangsúlyt fektetünk. Szerencsére módunkban áll évente 1-2 alkalommal nagyobb volumenű rendezvényt is lebonyolítani itt Rúzsán. Erre az önkormányzati keret ad finanszírozást. Tavalyi évben például dr. Zaher Gábor toxikológus főorvos volt a vendégünk, ő már 2. alkalommal járt Rúzsán. A közönség nagy-nagy szeretettel fogadta, teltház volt ezen a rendezvényünkön is, illetve Fahidi Éva néni, aki a holokauszt túlélője, ő a tavalyi évben szintén el tudott látogatni hozzánk. Ezen a rendezvényen is nagyon sokan megjelentek. Intézményünk integrált szolgáltató közösségi térként működik, így az Intelligens Faluért Egyesület pályázatéból is van módunk különböző író-olvasó találkozókat szervezni a könyvtárba. Idén volt például vendégünk Víg Balázs meseíró, vele az alsó tagozatos gyerekek találkozhattak, de az elmúlt években Fini Petra is járt már nálunk, illetve Fábián Jánkával is megismerkedhettek az olvasóim. Mindig igyekszünk olyan rendezvényeket, illetve olyan programokat szervezni az intézménybe, illetve a könyvtárba, amelyek a legnagyobb érdeklődést válthatják ki az emberekből. A rendezvény előtt 1-2 hónappal már igyekszünk az eseményt reklámozni, akár az internetes oldalakon, a Facebook oldalon, illetve a helyi újságban is. A Bordányi Községi Könyvtár együttműködik a Faluházzal, a helyi általános iskolával, óvodával és az intézményekkel. Fontosnak tartjuk, hogy a gyerekek minél hamarabb megismerkedjenek az olvasással és a könyvtárral, megszeressék a könyveket. Rendszeresen tartunk óvodásoknak és iskolásoknak vetélkedőket, könyvtári foglalkozásokat. Minden hónap 2. szerdáján megrendezésre kerül a könyvtári felolvasóest, mint 5 órai tea. Ilyenkor a irodalmat kedvelő bordányiak és környékbeliek összegyűlnek, elolvassák kedvenc verseiket. Áprilisban megrendezzük a költészetnapi felolvasóestet. Március 15-én a 48-as forradalommal kapcsolatban tartjuk az esteket, és minden alkalomkor találunk valami témát, amihez kapcsolódhat ez. A könyvtárak egyik fontos feladata a helyi értékeknek a felkutatása, gyűjtése, gondozása, legyen az tárgyi, vagy szellemi érték, vagy valamilyen személyhez kapcsolódó érték. Nagyon büszke vagyok arra, hogy a tavalyi év folyamán sikerült megvalósítani az ülési kreatív mesterek napját, amelynek célja volt, hogy olyan ülési kézműves mestereket hívjunk meg erre a kiállításra, akik valamilyen terméket állítanak elő, illetve hogy az ülési lakosok megismerhessék azokat a társaikat, akik itt ülésen egyszerű anyagokból nagyszerű dolgokat tudnak létrehozni.
És bízom benne, hogy ebben az évben is nagyon sok kiállító el fog jönni, hiszen tavaly több mint 30 kiállítónk volt. Másik nagyon fontos dolga a könyvtárnak, úgy gondolom, hogy a tudás és a tehetségnek a felkutatása és szintén ugye a gondozása, és nagyon ügyelek arra, hogy ne csak külső előadókat hívjunk meg rendezvényeink alkalmával, hanem olyan helyi embereket kutassunk fel egy-egy témában, akik meg tudják mutatni tehetségüket és tudásukat is. Egy új rendezvénysorozat indult ebben az évben, Mit rejt a falunk. Szintén az volt a célja ennek a rendezvénysorozatnak, hogy ülési embereket, illetve üléshez valamilyen módon kapcsolódó embereket keressünk meg, akik tevékenységükkel példát tudnak mutatni embertársaiknak. Mai nap folyamán kerül megalapításra az Írói Klub. Ülési amatőr írókat szeretnénk egy közösségbe kovácsolni, akik ezen az írói klubi találkozók alkalmával egymással tudnak beszélgetni, meg tudják egymás műveit hallgatni, előadni, illetve tudnak egymás örömeiről, gondjairól is beszélgetni, valamint megjelenési lehetőségeket is meg tudnak tárgyalni, illetve saját rendezvényeinkre is tudnak készülni. A helytörténet és a hagyományőrzés, a megtartó emlékezet ápolása egyik nagyon szép oldala a könyvtárosok munkájának. Hogyan járul hozzá a könyvtáros a település történetének feltárásához, őrzéséhez, és mit tesz a hagyományok megőrzésének érdekében? A helyismereti, helytörténeti anyagok gyűjtése, feldolgozása és szolgáltatása tulajdonképpen minden könyvtárnak feladata. De azért minden könyvtár, minden könyvtáros egy picit hozzátesz, egy picit másképpen csinálja ezt a munkát, mint a többiek, elképzeléseihez és lehetőségeihez mérten. A Mórahalmi Könyvtárnak lehetősége volt, hogy létrehozzon egy helyismereti adatbázist, és ebben az adatbázisban helyezze el azokat az anyagokat, fotókat, dokumentumokat, amiket sok-sok könyvtáros sok-sok év alatt folyamatosan gyűjtött. Azért jó, hogy ez a helyismereti adatbázis létrejött, mert könnyebb így a dokumentumokat tárolni, és sokkal könnyebb szolgáltatni, könnyebb hozzájuk férni. Arról már nem is beszélve, hogy remélhetőleg a jövőben ugyanez az adatbázis fog lehetőséget nyújtani a környékbeli településeknek is arra, hogy megjelenjenek a saját helytörténeti anyagaikkal benne. A másik a Domaszéki Könyvtár, illetve könyvtáros tekintetében, hogy van egy vasútmúzeumunk, és van kereszttúránk, ami a helytörténeti anyagunknak része, és ezt én szoktam, mint könyvtáros vezetni, úgyhogy 2 túránk van, egy rövidebb és egy hosszabb, lehet kérni túrákhoz időpontokat, és akkor egyeztetjük, és akkor ha az idő is kegyes hozzánk, akkor még csodálatosabb lehetőség ez a településünk megismerésére, illetve megismertetésére, értékeink, hagyományaink megismertetésére. A könyvtárunk fontos feladata a helyi értékek gyűjtése. Nyilván a könyvtárak alapfeladata a helytörténeti dokumentumok gyűjtése, de emellett a helyi értéktár, bizottság, a Bordányi Értéktár bizottság is itt a településen a könyvtárban, a faluházban működik. Mi tartjuk nyilván, gyűjtjük a helyi értékeket, dokumentáljuk azokat, illetve próbáljuk népszerűsíteni is itt a helyi lakosság körében. Ásóthalomnak is van, illetve a könyvtárunknak is van helyismereti gyűjteménye. Azokat a dokumentumokat, újságkivágásokat, illetve könyveket gyűjtjük össze, amelyek Ásóthalom történetével, az itt élőkkel foglalkoznak, vagy Ásóthalomról elszármazottak készítettek, írtak, rólunk szólnak. Nagyon fontosak ezek a dokumentumok, hiszen a múltunk megőrzése is egyik nagy fő feladatunk. Természetesen a szolgáltatást nem lehet fenntartani azokkal a feltételekkel, amelyekkel 50, 20 vagy akár 10 éve is tettük. Az elektronikus szolgáltatások hatékonyabbá teszik a munkát helyben, kibővítik a szolgáltatásokat, hiszen többféle információt szolgáltatunk vele, és lehetővé teszi a távoli elérését a könyvtár szolgáltatásainak. Ahhoz, hogy a kor követelményeinek megfeleljünk, nekünk könyvtárosoknak is haladnunk kell az elektronikus szolgáltatások irányába. Mit jelent ez a könyvtárak szempontjából? Bevezetjük, ha csak módunkban áll,
az elektronikus kölcsönzést. Erre mi a Corvina katalógust használjuk, amire a Somogyi Könyvtár jóvoltából van lehetőségünk, és ennek segítségével biztosítjuk az olvasóink számára a kölcsönzést. Ez nem csak azt jelenti, hogy más a technikája a kölcsönzésnek, más a formája, hanem olyan szolgáltatások bevezetését is jelenti, amire a papíralapú katalógus nem adott lehetőséget. A Mórhalmi Könyvtár 12. szeptembere óta használja ezt a rendszert, és ennyi idő eltelte után nyugodtan mondhatom, hogy olvasóink is rájöttek arra, hogy mik az előnyei ennek a rendszernek. Egy könyvtár állománya akkor hívogató, ha friss. Nem elég azonban az, ha időnként új könyvek érkeznek, hanem az kell, hogy azok a könyvek érkezzenek, amelyekre szükség van, és akkor, amikor szükség van rájuk. Könyvtárak, ahogy szolgáltatnak, és amit adnak az olvasóiknak, amellett rendkívül fontos az, hogy milyen külsővel várják a hozzájuk betérőket. Hát mi most abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy egy kicsit átalakulhattunk. Nagy lehetőségünk ugyan nem volt rá, de a könyvtári érdekeltségnövelő támogatás sokat segített ebben. Átrendezkedtünk egy picit, 2 olyan kis teret alakítottunk ki a könyvtáron belül, amely csábító, hívogató lehet egyrészt apró olvasóinknak, hiszen egy gyereksarkot raktunk össze, ahol játékokkal, mesekönyvekkel, bábozási lehetőséggel, különféle ügyességi feladatokkal várjuk az apróságokat. A másik, a felnőttekre is gondoltunk, hiszen egy olyan kis kuckó várja őket, ahol újságot olvashatnak, beszélgethetnek. Oda raktuk a helyismereti gyűjteményünket, hogy egy kicsit nosztalgiázzanak is. Egy kis meghitt, hangulatos sarkot alakítottunk ki mind a 2 helyre, és természetesen a könyvtárba is várjuk továbbra is olvasóinkat. A könyvtár legyen az a hely, ahová jó bemenni, és ahová érdemes bemenni. És hogy miért érdemes, arról már szóltunk. És hogy miért jó, ki tudja. Szerintünk azért, mert otthonos, szép és gondozott. Ennek egyik összetevője nyilván az a lehetőség, ami a fenntartónak rendelkezésére áll a fejlesztésre. A másik pedig maga a könyvtáros. Mert miközben a munkáját végzi, otthagyja a kezenyomát mindenhol, és aközben azokra gondol, akiknek szolgáltat. Ez alapján szervez rendezvényt, rendez helyismereti, helytörténeti anyagot, fejleszt szolgáltatást, gondoz könyvállományt. Ha jól csinálja, a könyvtár hívogatóan otthonos lesz. A Homokháti kistérség több könyvtárára is jellemző, hogy a könyvtárosok egy személyben látják el a könyvtárosi feladatokat. Szerencsére ez az egyedüllét nem jelent korántsem magányosságot vagy elszigeteltséget, hiszen nagyon sok szakmai, módszertani és pályázati segítséget kapunk a Somogyi Könyvtártól. Másrészt a kistérség földrajzi közelségéből adódik, hogy az itt lévő könyvtárak egymáshoz közel elhelyezkedve, hasonló jellegükből adódóan gyakran tudnak segítőkezet nyújtani egymásnak, hogyha egy-egy kollégának arra szüksége van. Ennek nagyon szép keretet ad a Homokháti Könyvtári Szövetség, ahol gyakran találkoznak a kistérség kollégái, összegyűlünk, megbeszéljük az adott időszak aktuális teendőit, értékeljük az elmúlt időszakot, és mindig tudunk ötletelni, együtt gondolkodni, amit nagyon jó érzés megtapasztalni. Ez nagy mértékben kompenzálja mi egyedüllétünket, és ezáltal tudunk nagyon jól összedolgozni, és azt hiszem, hogy az elmúlt évek eredményei a HKS terén jelzik azt, hogy ez az együttműködés nagyon szépen sikerült. Kistelepülési könyvtárosoknak azt hiszem, hogy elsődlegesen azt kell figyelembe helyezniük a munkájuk során, hogy a lakosság, a könyvtárhasználók ne érezzék hátrányát annak, hogy ők egy kistelepülésen élnek. Hiszen itt is megvannak az igények, a felhasználói igények arra, hogy az adott dokumentumhoz, információhoz hozzájussanak. Lehet, hogy ezek az igények kicsit mások, egyedibbek, mint egy városi olvasó esetén. De nekünk könyvtárosoknak mindig nagyon komolyan kell venni azt, amikor hozzánk egy-egy kéréssel, kérdéssel fordulnak. Azt hiszem, hogy mi vagyunk azok a személyek, akik mint egy hidat képezve el tudják juttatni az adott információt, az adott dokumentumot, legyen az helyben fellelhető a könyvtárpolcain, legyen az meg az ország, vagy akár a világ bármely könyvtárában,
hiszen minden beiratkozott olvasónak joga van, hogy hozzájusson az általa keresett dokumentumhoz. Ebben tudunk mi nekik segíteni, és ez a törekvésünk a Homokháti Könyvtári Szövetségen belül nem egyedi, hanem egy igazi csapatmunka, és ennek minden nehézségét, szépségét együtt tudjuk megélni. Egyesületünk alapvető jelmondata: egységben az erő. Fontosnak tartjuk a partneri kapcsolatok erősítését és az összehangolt szakmai munkát. Hiszünk abban, hogy kihasználva a könyvtárak különböző téren megnyilvánuló erősségeit, többletértéket tudunk teremteni megfelelő kommunikációval és közös platform kialakításával.